A második világháború megkerülhetetlen része volt, hogy valamennyi hadakozó fél mozgásra bírta a nehézipart, a gépipart, hogy minél korszerűbb és hatékonyabb eszközöket tudjanak használatba helyezni annak érdekében, hogy a katonák és a civilek jólétét, biztonságát szolgálják. A fegyverkezés ugyanakkor sokkal inkább szólt már az ellenség minél hatékonyabb ártalmatlanításáról, és ebben a Magyar Királyság is igyekezte kivenni a részét. Ebben a videóban most megismerhetitek, hogy milyen magyar fegyverek készültek a második világháborúban. Tartsatok velem! A Frommer-Stopp. A 17 mintájú rohampisztoly, vagy közismertebb nevén a Frommer-Stopp eredetileg egy első világháborúban rendszeresített fegyver volt, amit Frommer Rudolf alkotott meg, és a fémáru fegyver- és gépgyár RT, vagyis a FÉG gyártotta 1912-től. A pisztolyból több mint 350 000 darab készült, eredetileg 7,65 mm-es Frommer lőszerhez tervezték, azonban a helyretoló rugó erősségét állítva a kevesebb lőporral rendelkező Browning lőszerekkel is tökéletesen működött. Készült belőle 9 mm-es lőszerrel működő változata is. Tárkapacitása 7 darab lőszerhez volt elegendő. A hosszú cső hátrasikláshoz zár viszont túl karbantartásigényes volt, ami ebben a kaliberben óriási hátránynak számított, különösen a második világháborúban. A 37 mintájú pisztoly. A fegyver megalkotásában Frommer Rudolf fegyvertervezőnek óriási szerepe volt. Gyakorlatilag ez volt az utolsó munkája. 1921-ben alkotta meg a Frommer Lilliput névre hallgató mellényzsepp-pisztoly felnagyított változatát, a 29 mintájú hadipisztolyt, ami azonban minden konzervatívabb, megfontoltabb fejlesztése ellenére nem hozott átütő sikert a honvéd katonák körében. Az előállítása drága volt, tisztításakor a fegyvert csak szerszámmal lehetett szétszedni, és az összerakásához is komoly kézügyességre volt szükség. Már az 1930-as években Frommer elkezdte továbbfejleszteni a fegyvert, azonban 1935-ben a nyugdíjba vonulása miatt a folyamat leállt, rá egy évre a fegyvertervező meg is halt. Az új fegyverben a szántest már nem volt kivehető, a cső fix benne, a markolat domború és ergonomikusabb lett, a tárak aljára kisújtámaszt helyeztek el. Ez volt Frommer Rudolf utolsó alkotása, amit végül 1937-ben rendszeresítettek, a fémáru fegyver- és gépgyár RT kezdte gyártani egészen a második világháború végéig. 9 mm-es 29 mintájú pisztolytölténnyel működött, a tárban 7 lőszer fért el. A magyar-szlovák háborúban és a második világháborúban is gyakori fegyver volt. A magyarok mellett német katonák is szívesen vették igénybe. Gyártását 1945-ben fejezték be, az új demokratikus magyar hadsereg a szovjet fegyverek rendszeresítéséig használta. A 31 mintájú Vesicki kézigránát. A Vesicki kézigránátot 1931-től gyártották a Magyar Királyságban, ami egy gyalogsági kézigránátként látta el feladatát. Készült belőle egy 90 mm-es, de egy rövidebb, 82 mm-es változat is rendszeresítésre került a magyar katonák körében. Élesíteni úgy lehetett, hogy a szállítási biztosítékot le kellett róla csavarni, a hordási biztosítékot ki kellett oldani, majd amikor a katona eldobta, a dobási biztosíték repülés közben kiesett belőle, és becsapódáskor a kézigránátot egy csapódó gyújtó azonnal robbanásra bírta. Az időigényes előkészítése miatt számos hátrány érte a magyar katonákat. A Vesicki kézigránátot ugyanis kézben nem lehetett élesíteni, utcai harcoknál csak korlátozottan lehetett használni, harci járművek ellen esély se volt bevetni, egyáltalán nem javasolták. A későbbi gyalogsági kézigránátokkal ellentétben a gránáttestet feketére festették. Csak a későbbi típusokat látják el vörös jelzéssel, amivel a fegyver élességét jelölték. A második világháborúban a magyar katonák használták, de Svájc is rendelkezett belőle szép számban. A 36 mintájú vécsei kézigránát.
A Vesicki kézigránát váltásaként a Vécsey Zoltán honvéd százados által tervezett 36 mintájú vécsei kézigránátot kezdték rendszeresíteni 1937-től a 37 mintájú Demeter kézigránátok mellett. Használatához elég volt a szállító biztosítékot kihúzni, majd eldobni. A dobó biztosíték repülés közben levált, és csapódáskor a csapódó gyújtó robbantotta fel. A gránát csak úgy, mint elődje, a Vesicki féle változat, szintén a földetéréskor azonnal robbant, így kézben nem lehetett élesíteni, járművek ellen nem lehetett használni, és szűk helyiségekben is közveszélyes volt. A legnagyobb hátránya az volt, hogy hiába volt 5-10 méteres a repeszkörzet átmérője, a 36 mintájú vécsei kézigránát nem robbant fel laza vagy havas talajra érkezve. Töltetes sajtolt trotilból készült. A magyar katonákon kívül még a finnek használták a szovjetek ellen a téli háborúban, illetve tisztázatlan körülmények között német katonák is használták éles harcban. Svájc volt az egyetlen ország, amelyik a saját hadserege részére is rendszeresítette. A 42 mintájú vécsei kézigránát. Mivel a német hadsereg igényei mellett a magyar katonáknak is szüksége volt erdei, illetve helységharcokhoz késleltetett gyújtós kézigránátokra, ezért Vécsey Zoltán százados 1942-ben rendszeresítette a 42 mintájú vécsei kézigránátot, ami megfelelt ennek az igénynek. A fanyeles kézigránátot egy dobás lendületéből megfeszülő és visszacsapó rugó élesíti a csappantyúba mélyedő ütőszeggel, így a gránát a földetérést követően 3,5-4,5 másodperc múlva robban fel. Töltetes sajtolt trotilból készült, robbanó tulajdonságai szinte megegyeznek az elődjével. Csak magyar katonák használták a II. Világháborúban, gyakran a 36 mintájú vécsei kézigránáttal együtt alkalmazták, és ez volt az egyetlen gránát típus, amit a 2000-es évekig gyártottak Magyarországon. Az 1939 mintájú királygéppisztoly. Király Pál magyar fegyvertervező és gépészmérnök, és Kuher József 1939. január 25-én egy bemutatón tárta a Magyar Királyi Honvédség vezérkara elé az általa kifejlesztett királygéppisztolyt. A német MP40 néhány tulajdonságát tekintve jobbnak bizonyult, mégis a honvédség a magyar fejlesztés mellett tette le a voksát, mivel a lövedék kezdősebessége, a fegyver könnyebb szerkezete és kisebb tömege előnyösnek látszott. Eredetileg rendfenntartó alakulatok, csendőrök részére akarták gyártani, és úgy gondolták, hogy a karabélyszerű alakja ad egy megjelenést, tekintélyt a viselője kezébe. A Fatusa viszont jelentősen megnövelte a gyártási költségeket, frontkörülmények között kényelmetlen volt a használata, de a célzott lövéseket nagyobb távolságokra könnyebb volt leadni vele. A Fatusával rendelkező 1939 mintájú királygéppisztolyt a Danuvia gyárban szerelték össze, így gyakran csak Danuvia géppisztolynak nevezték. Az orosz fronton a hideget jól bírta, még bajonettet is lehetett rá rögzíteni. 9x25 mm-es Mauser lőszerrel működött, egy tárban 40 darabot lehetett behelyezni. A behelyezett tárat a fegyver fatusába lehetett rejteni, amivel védhették a katonák a lőszert a kosztól. 760-780 lövést lehetett leadni vele percenként, amit a királyféle félszabadon hátrasikló tömegzár tett lehetővé. Hosszú csöve és a nagy hatótávolsága miatt gyakran tévesen nevezik gépkarabélynak, ugyanakkor bátran nevezhető a gépkarabélyok egyik előfutárának. Az 1939 mintájú királygéppisztolyból több ezer darabot gyártottak, és 1945-ig töretlenül használták a II. Világháborúban. Az első 300 példányt a pápai ejtőernyősök kapták. Az 1939 per A mintájú királygéppisztoly. Az első gyártási évben a fronthasználatot is figyelembe véve készítettek a királygéppisztolyból egy olyan változatot, ami balra behajtható fatusával volt felszerelve. Behajtott állapotban viszont a fegyverrel nem lehetett lőni, mivel eltakarta az elsütő billentyűt. A frontharcok megkönnyítése mellett az ejtőernyős alakulatok felfegyverzéséhez akarták használni elsősorban. A behajtható fatusán kívül ez az alváltozat minden tulajdonságában megegyezik az eredeti géppisztollyal. Az 1943 mintájú királygéppisztoly.
A fatusás elődjével ellentétben az 1943 mintájú királygép pisztolyt már 1942-ben elkezdték fejleszteni a drága gyártási költségek és a gyártás idejének csökkentése érdekében. Az orosz frontra szánt 1939 mintájú királygép pisztolyok tervezett kiadása késett. Ezért elkezdtek kísérletezni a királygép pisztolyok egyszerűsítésével. A fatusa helyett acélanyagból készült kétkarú váltámaszt helyeztek fel, amit be lehetett hajtani egy nyomógomb segítségével az ágyazat alá, így az új fegyver alig volt 4 kg. Új tárat terveztek neki az előző változat gyors elkopása miatt, ezért az 1943-ban rendszeresített új géppisztolyban nem lehetett a régebbi változat tárát behelyezni. A behelyezett tár kissé ferdén helyezkedett el a géppisztolyban, ami kiküszöbölte a korábbi változat adogatási problémáit. A csövet 75 mm-re rövidítették, és pisztolymarkolatot kapott. Az 1943 mintájú királygép pisztolyt 1943. januárjában rendszeresítették, és így minden csapatnem számára könnyedén használható fegyver lett. 1944-ben további belső szerkezeti módosításokat hajtottak végre ezen a változaton, és kifejezetten javasolták egy ajánlóban a katonák számára, hogy az adagolási problémákat úgy kerülhetik el az 1943 mintájú királygép pisztolyban is, ha a 40 lőszer helyett csak 36-38 darabot helyeznek a tárba. Ebből a géppisztolyból a gyártott mennyiséget 8000 és 62 000 darab közé teszik. Az 1944 mintájú királygéppisztoly. A királygéppisztolyon 1944 második felében további módosításokat hajtottak végre. A belső szerkezet további egyszerűsítése mellett egy teljesen fémépítésű lőfegyvert készítettek belőle, ezúttal váltámasz nélkül. A tárat így már visszahajtani nem lehetett. Csupán néhány tesztpéldány készült belőle, tömeggyártására már nem került sor. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!